52 ember előtt, poharak csörgése és a hátsó udvaron átáramló grillsütő illata közepette, anyám felállt, felemelte a pohár fehér borát, és büszke, ragyogó tekintettel fordult a húgomhoz. Ez az a lány, aki mindig is szerette a családját. Aztán felém fordult, nem dühösen, nem keserűen, csak egy enyhe pillantás, amit egy nagyon halvány mosoly követett, szinte udvarias. És az egy soha semmit nem tett, hogy segítsen. Senki sem mondott semmit, sem ideges nevetés, sem egyet nem értő pillantás, csak a jég csörgése a poharakban, és én nagyot nyeltem, miközben ott álltam, próbálva megakadályozni, hogy a kezem remegjen. Üdvözöljük a családi hamvakban, ahol a családok titkai elrejtőznek, vagy lángra kapnak és hamuvá égnek. És azok az emberek, akikről azt hitted, hogy a tieid, néha ők gyújtják meg először a gyufát. Ha egy napon rájönnél, hogy a saját családod csendben kitörölt a történetükből, az összes feláldozott, hordozott, elviselt év után, mit tennél? Hallgatnál, hogy békés legyen a vacsora? Vagy felállnál, elmennél, és soha többé nem jönnél vissza? Hagyj egy kommentet, ha valaha is éreztél már ilyet. Lájkold a videót, ha valami ebben a történetben túl ismerősnek tűnik. És ha úgy gondolod, hogy valakinek, akit ismersz, hallania kell ezt, oszd meg. Ne felejtsd el feliratkozni a csatornára, hogy ne maradj le azokról a nyers szeletekről, amiket az emberek még mindig családnak mernek nevezni. A nevem Natalie Harris. 36 éves. Egyedül élek egy 2 hálószobás lakásban Denverben, Coloradóban. A hely nem nagy, de elég csendes ahhoz, hogy minden reggel halljam a kávéfőzőt, és elég privát ahhoz, hogy senki ne tudja, kinek segítek, vagy mit viszek. Könyvvizsgálóként dolgozom egy közepes méretű pénzügyi cégnél. Nem elbűvölő, nem magazinba illő, de elég ahhoz, hogy éljek, spóroljak, és gondoskodjak egy egész családról, akikkel több mint 1 évtizede nem élek együtt. 9 éven át csendben mindent fedeztem. A szüleim öregedő otthonának jelzálogát Aurorában, az áram, vízdíjakat, apám orvosi költségeit, amikor tavaly elcsúszott a hátsó udvaron, és még Chloe, a húgom tandíját is, amikor úgy döntött, hogy újra felfedezi önmagát azzal, hogy visszamegy az iskolába, hogy megtanuljon kézműves gyertyákat készíteni, miután abba hagyta a jóga tanúsítványt. Senki sem kérdezte. Senki sem utasította vissza. Csak kapták. És én, olyan okokból, amiket már nem érdekel magyarázni, csak küldtem a pénzt újra és újra, mintha ez lenne a világ legtermészetesebb dolga. Chloe 4 évvel fiatalabb nálam. Hullámos szőke haj, lágy hang, mint a tejszínhab. Ő az a fajta ember, akiről azt mondják, hogy gyógyító energiája van. Egy kicsit mindent csinált. Jóga, színészet, aztán visszaköltözött a szüleinkhez, hogy gyertyaboltot nyisson a garázsukban. Egy ponton megpróbált absztrakt művészetet festeni, hogy online eladja, de többnyire megerősítésekből, kézzel készített képkeretekből és abból a hitből él, hogy elegendő szeretettel minden rendbe jön. Nem utálom Chloe-t, őszintén szólva, nem. Csak azt hittem, hogy a család minden tagja megteszi a részét, hogy a dolgok fennmaradjanak, de kiderült, hogy egyes szerepeket könnyebb szeretni, mint másokat. És egyes embereket, mint engem, nem azért emlékeznek, amit tettek, hanem azért, amit nem, például, hogy nem szerepelnek egy fotókollázson. A vadászház a Bear Lake mellett feküdt, napfényes fenyőfák ölelésében utaban. Évekkel ezelőtt használták egy távoli unokatestvér esküvőjére, és újra néhány olyan összejövetelre, ahol együtt ettek, és úgy tettek, mintha kedvelnék egymást. Idén ismét ezt választották. Majdnem 50 ember jött, mint egy vándormadáraj. Néhányan 10 órát vezettek Nevadából. Néhányan kutyákat, sátrakat, sőt dobozos ventilátorokat is hoztak. A felnőttek ételt készítettek. A gyerekek szaladgáltak, rugdosták az üdítős dobozokat. Country zene szólt egy Bluetooth hangszóróból, hosszú asztalok piros-fehér kockás terítőkkel, és egy tál krumplisaláta, amit senki sem evett kétszer. Kicsit késtem, 15 perccel a kezdési idő után. Nem a forgalom miatt, nem azért, mert elfelejtettem.
csak egy kicsit tovább ültem az autómban a szokásosnál. Habozva, a durván festett fa táblát bámultam, amin az állt, üdvözöljük Harris család, láttam a nevemet ott, általános, láthatatlan, és azt gondoltam, talán idén más lesz. Talán ezúttal úgy fogadnak, mint a csoport igazi tagját, nem csak a sétáló pénztárcát hoztam magammal egy borítékot. Belül egy ajándékkártya volt vacsorára a Jardenba, egy francia étterembe Denver belvárosának szívében. Az a fajta hely, amiről a szüleim mindig azt mondták, egyszer elmegyünk oda minden alkalommal, amikor elmentünk mellette, soha nem foglaltak asztalt. Néha túl drága volt. Néha Chloe időbeosztása volt. 3 héttel előre lefoglaltam az asztalt, kértem az ablak melletti asztalt, ahonnan egy szőlőlugasra néz, és megkértem az éttermet, hogy készítsen egy kis vázát levendulával az asztalra. Az ajándék nem volt extravagáns, nem volt hivalkodó, de azt gondoltam, talán ezúttal, csak ez egyszer, őszintén mosolyra fakasztja őket. Megpillantottam Chloe-té a gyepen keresztül. Fehér ruha, leengedett haj, mindenkire mosolyog, mintha épp most lépett volna ki egy tudatos életmód kampányból. Egy aranyselyempapírba csomagolt ajándékot tartott, szatén szalaggal. Nem sokat gondoltam róla. Chloe-nak mindig volt ajándéka. Chloe mindig tudta, hogyan jelenjen meg a megfelelő pillanatban, hogyan nevessen a megfelelő hangerővel, hogyan öleljen épp elég hosszan ahhoz, hogy az emberek elhiggyék, minden rendben lesz. Csendben becsúsztattam a borítékomat a szüleim vacsoratányérja alá. Semmi bejelentés, semmi felhajtás, ahogy majdnem egy évtizede mindent csináltam. Vacsorára déli stílusú barbecue-té, grillezett kukoricát, sült babot és azt az édes kenyeret hozták ki, amit mindig túl ízetlennek találtam. A levegő tele volt nevetéssel, pohárcsörgéssel és félig részeg nagybácsikkal, akik félig elfeledett történeteket meséltek. Kezdtem azt gondolni, talán tévedtem, hogy kételkedtem. Talán ezúttal tényleg minden rendben lesz. Aztán Chloe felállt. Valaki mikrofont adott neki. Nem tudom, ki vagy miért, de ahogy elvette, mintha a keze erre a pillanatra várt volna, mindent elmondott. Gyengéden mosolygott. Nem terveztem semmit mondani, de van egy kis ajándékom a szüleinknek. A hangja lágy és kiegyensúlyozott volt, olyan, amit az emberek szívesen hallanak motivációs videókban. Kicsomagolta a papírt, és megláttam a keretet, egy fotókollást. Gondosan kiválasztott képek. Születésnap a tengerparton, karácsony a nappaliban, egy őszinte kép az otthoni erkélyről. A szüleim és Chloe mind mosolyognak, egymásba karolva. Én egyikben sem voltam benne, sem középen, sem a szélén, még csak ki sem vágtak, egyszerűen nem voltam ott. Anyám 2 kézzel vette el a keretet, mintha valami szentet tartana. Hosszú ideig nézte. Aztán felállt, mellmagasságba emelte a poharát, hangja tiszta és érzelemmel teli volt. Ez az a lány, aki mindig is szerette a családját. Az asztal tapsolt. Néhány elszórt én mozdulatlanul ültem, néztem, ahogy a kezeim ökölbe szorulnak az ölemben. Aztán anyám felém fordult. Nem hangosan, nem dühösen, csak nyugodtan, szinte derűsen. És az a másik. Soha semmit nem tett, hogy segítsen. Nem emlékszem, mit mondott utána bárki is. Valaki elejtett egy villát. Valaki megköszörülte a torkát, de senki sem szólalt meg. Senki sem kért magyarázatot. Senki sem tűnt zavartnak. Csak én ültem ott, és fáztam július közepén. Felálltam. Nem csaptam az asztalra. Nem dobtam egy pohár bort. Nem búcsúztam drámaian. Én csak álltam. Ahogy az ember elmegy egy vacsoráról, amire sosem hívták meg igazán. A székem halk hangot adott, ahogy hátratolva elmozdult. Elég volt ahhoz, hogy néhányan felém pillantsanak, de senki sem állított meg. Senki sem kiáltott. Egyetlen szem sem tágult ki aggodalommal vagy sajnálattal. Mintha mindannyian erre a pillanatra vártak volna.
Arra a pillanatra, amikor csendben elmegyek, hogy visszatérhessenek az este könnyedebb változatához, ahol senkinek sem kellett elismernie, hogy valaha is ott voltam. Elmentem az összecsukható asztalok sorai, a most hűlő ételtálcák mellett, a rokonok nevetése mellett, akik nem emlékeztek, hova jártam általános iskolába, elmentem a nővérem mellett, aki színlelt zavarban lehajtotta a fejét, a keze még mindig könnyedén anya vállán pihent, mint egy megerősítő pecsét. Nem néztem rájuk, nem azért, mert mérges voltam, hanem mert tudtam, ha megfordulok, a saját arcomat látnám a szemükben, mint valami feleslegeset. És túl fáradt voltam ahhoz, hogy tovább tettetjem, hogy odatartozom. Az autóm az erdő szélén parkolt, egy foltnyi száraz gesztenyefa alatt. Kinyitottam az ajtót, becsúsztam a vezetőülésbe, de nem indítottam be azonnal a motort. A kezeimet a kormányra tettem, és a szélvédőn keresztül bámultam a sárga fényfüzérek ragyogását, amelyek még mindig pislákoltak a távolban. Apró pontok egy képen, aminek sosem kellett volna részemnek lennem. 5 percig ültem ott, aztán 10-ig. Nem sírtam, nem hívtam senkit. Csak hagytam magam mozdulatlanul lenni, mintha a testemet próbálnám tanítani. Ettől a pillanattól kezdve nem megyünk vissza. A Denverbe vezető úton nem kapcsoltam be a rádiót. Sem poccastok, sem háttérzene, semmi. Hagytam, hogy a motor hangja legyen az egyetlen, ami betölti a csendet. És abban a csendben a számok kezdtek megjelenni, mint egy végtelen mérleg. Nem egy ügyfél képernyőjén, hanem a saját emlékeimben. $980 havonta a jelzálogra. Attól kezdve, hogy apám elvesztette a munkáját 2014-ben, egészen addig, amíg részmunkaidős állást talált a városi könyvtárban. $120 minden alkalommal, amikor Chloe-nak gyors kölcsönre volt szüksége, hogy fedezze a gyertyakészítő tanfolyamának tandíját, vagy hogy anyagokat vegyen az Etsy boltjának újraindításához. $3000 anyám járóbeteg sebészetére, amit a biztosítás nem fedezett, mert elfelejtette megújítani. $160 havonta a nevemre szóló benzinkártyára, hogy hetente 3 tankot tölteszenek. Néhány hónapban én fizettem az autóbiztosítást, a tetőjavítást egy vihar után. Egyszer Chloe sírt a telefonban, mert a kifizetetlen tandíj miatt nem tudott regisztrálni a következő fél évre. 10 percen belül átutaltam a pénzt. Amikor mindent összeadtam, a nagy dolgokat és az apró dolgokat, amiket sosem követtem nyomon, az összeg meghaladta a $148,000. Mindez csendben. Mindez láthatatlanul. Egyetlen hivatalos köszönet sem. Egyetlen kártya sem. Egyszer sem mondta valaki, te tartottad össze ezt az egész családot, amikor visszatértem a lakásomba, nem kapcsoltam fel a lámpákat. Levettem a cipőmet, egyenesen a konyhába mentem, öntöttem egy pohár vizet, és sokáig álltam ott, a kezem a gránitpulton pihent, mintha a padló hirtelen megadná magát alattam. Nem éreztem haragot. Azt hittem, érezni fogok egy éles szúrást, talán szégyent, talán csalódást, de nem. Csak befejezetnek éreztem magam, mintha valaki kihúzott volna egy dugót a falból, és minden, beleértve az érzelmeket is, kikapcsolt volna. Bementem a nappaliba, és kinyitottam a laptopomat, nem azért, hogy írjak valamit. Csak bejelentkeztem a bankszámláimra, egyenként. Leállítottam a szüleim jelzálog hitelének automatikus átutalását. Lemondtam a másodlagos hitelkártyát, amit anyám használt az évvégi nyaralásának lefoglalására. Leállítottam a nevemre szóló közüzemi számlát, amit 8 éve csendben fizettem, mert biztosan megint elfelejtették. Visszavontam a hozzáférést a megosztott számlához, amit Szlo használt az Amazonon való vásárláshoz a nagy leárazások idején. Levágtam a benzinkártyát. Megváltoztattam az e-mail jelszavát, amely az összes pénzügyi bejelentkezési adataimat tartalmazta, azt, amit anyám egyszer kölcsönvett, és soha nem adott vissza. Minden tiszta, végleges, habozás nélkül, nincsenek bejelentések. Nem dagból csináltam. Nem akartam, hogy szenvedjenek.
Azért tettem, mert kristálytisztán megértettem, hogy ha ilyen könnyedén kiírtak a történetükből, akkor nem kell tovább finanszíroznom egy olyan szerepet, ami már nem létezett. Nem volt okom fenntartani a gépezetet, ha már eltávolítottak az elismert közreműködők listájáról. Soha nem akartam dicséretet, soha nem kértem dicsőséget. Csak azt akartam, hogy elismerjék, ott voltam, léteztem, hogy ha valaki megakadályozta, hogy az a tetőbe omoljon, a legkevesebb, amit tehettek, az volt, hogy nem mondták, soha semmit nem tettem. Azon az éjszakán a szokásosnál hosszabb zuhanyt vettem. Nem azért, mert kimerültem, hanem mert ez volt az első alkalom, hogy nem éreztem szükségét, hogy megnézzem a telefonomat, hát ha valaki megkérdezte, megérkezette már a pénz. Bemásztam az ágyba, 2 órával a normálisnál későbbre állítottam az ébresztőmet, és aludtam. Semmi forgolódás, semmi álom, semmi ébredés az éjszaka közepén azzal a kúszószorongással, hogy elfelejtettem elküldeni egy fizetést. Úgy aludtam, mint valaki, aki 9 év után először csak ember lehetett, nem egy emberi ATM érzésekkel. És a legfurcsább az volt, hogy nem éreztem bűntudatot. A konyhában álltam, amikor megszólalt a csengő. Nem sürgős vagy eszeveszett, csak egy hosszú, határozott csengés, mintha a kint lévő személy pontosan tudta volna, mire vár. Nem mentem azonnal. Mozdulatlan maradtam, még mindig a pohár vizet tartva, amit nem ittam meg, a mikrohullámú sütő melletti kis függönyös ablakon keresztül nézve. A nap sápadt és borús volt, de a 2 ember sziluettje a verandán tisztán látszott. Anyám, karcsú alakja, abba a világos bés kardigánba burkolózva, amit mindig viselt, amikor törékenynek akart tűnni, megbocsátásra érdemesnek. Haja kibontva volt, krémszínű lapos cipője a sarkánál kopott. Apám kissé mögötte állt, keze a zsebében, vállal eresztve. Otthonomból nézve őket nem éreztem haragot, csak távolságot, mintha az a 2 ember, aki életet adott nekem és több mint 30 évig lányomnak hívott, most kint állna, engedélyt kérve, hogy belépjen egy idegen házába. Elmentem kinyitni az ajtót. Nem zártam be a lakatot. Nem kapcsoltam fel a veranda lámpáját. Csak álltunk ott, én az ajtóban, ők a napfényben. Beszélhetnénk egy pillanatra? Anyám kezdte, hangja mélyebb volt, mint emlékeztem. Nem mosolygott, nem próbálta könnyedre venni. Volt egy aggodalom a szemében, mintha nem lett volna biztos benne, hogy rájuk csukom-e az ajtót. Csak tisztázni akarok egy félreértést. Finoman az ajtófélfának dőltem, karjaimat a mellkasomon keresztezve, egyenesen ránézve. Itt is beszélhetünk. Nem hívtam be őket. Nem azért, mert szégyeníteni akartam őket, hanem mert nem engedhettem be őket az egyetlen helyre, ami az egyetlen menedékem volt, távol a követelésektől, éjféli telefonhívásoktól, sürgős, nem várhat holnapig című emailektől. Ez volt az a tér, amit magam építettem, és ők kiléptek belőle azon az éjszakán, amikor anyám felemelte a poharát, Chloera mutatott, és egy mondattal kitörölt engem a családból. Anyám habozva körülnézett. Azt a bizonytalan testtartást már sokszor láttam, amikor bocsánatot akart kérni anélkül, hogy ténylegesen elismerte volna, hogy tévedett. Csendesen vett egy levegőt, majd azt mondta, ami a találkozón történt. Nem úgy akartam mondani. Csak mindenki figyelt. Chloe épp most adta nekünk a fotót. Érzelmes lettem, és a hangja elhalt. Csak elszóltam magam. Nem mosolyogtam. Nem gúnyolódtam. Nem ráncoltam a homlokomat. Egyszerűen bólintottam, mint valaki, aki egy hiányzó oszlopokkal rendelkező pénzügyi jelentést néz át. Elszóltam magam, ismételte 52 ember előtt. Apám először szólalt meg az érkezése óta. Nem gondoltuk, hogy így reagálnál. Ránéztem. Szóval, a csendrendben lett volna, igaz? Amíg fizettem. Amíg a számlák fedezve voltak, a hitelek jóváhagyva, akkor nem számított, ha kitöröltek a családi fotóról. Senki sem válaszolt.
Egyenesen felálltam, kivettem a telefonomat a zsebemből, megnyitottam a jegyzetek alkalmazást, azt, amiben minden kiadást beírtam, nagyot és kicsit, hajnali 2 órakor. Azon az éjszakán, amikor hazajöttem a találkozóról. Nem mutattam nekik a képernyőt. Csak felolvastam. $183.400 a jelzálogra. $21.600 közüzemi díjakra, $11.100 orvosi számlákra, vizsgálatokra, gyógyszerekre, beleértve 2 kórházi tartózkodást apu magas vérnyomása miatt, $5.700 Chloe gyertyakészítő tanfolyamaira, meditációs workshopokra, majd egy kis vállalkozói tanfolyamra, $3.900 autókarbantartásra, üzemanyagkártyákra, biztosításra, és több mint $20.000 egyéb dolgokra. Már nem emlékszem. Összesen $148.000. 9 év alatt mindent elmondtam, semmit sem hagytam ki. Ne engedjek semmilyen érzelmet beavatkozni. Amikor befejeztem, anyám a földre nézett. Apám rám pillantott, majd elfordult. Tudtam, hogy nem minden tranzakcióra emlékeztek, de azokra az időkre, amikor megkérdezték, tudná segíteni ebben. És én soha egyetlen egyszer sem mondtam nemet. És mindezek után folytattam. Felálltál, felemelted a poharadat, és azt mondtad, soha nem segítettem. Az egész család előtt, és senki sem tiltakozott. Senki sem tűnt meglepetnek. Senki sem fordult felém. Ami azt jelenti, hogy nekik ez teljesen logikus volt. Nem volt szükségem arra, hogy magyarázzanak. Nem kellett hallanom, elragadott minket a pillanat, vagy Chloe nehéz időszakon megy keresztül, úgy döntöttek, hogy egyetlen mondattal könnyedén kitörölnek, anélkül, hogy belegondoltak volna, hogy ez 10 évnyi csendes áldozatot fog szétszilálni. Senki sem köteles megérteni engem. De kaptak egy választási lehetőséget, és úgy döntöttek, hogy a taps mögött állnak a képkeret mögött. Végül azt mondtam, nem dühösen, nem hangosan, csak tisztán, ha amit tettem, nem elég ahhoz, hogy ennek a családnak a részének tekintszenek, akkor mostantól nem fogom tovább fizetni, hogy ez a szerep életben maradjon. Ez nem büntetés. Ez csak tisztánlátás. Lassan becsuktam az ajtót, nem erővel, hanem végleg. Kint még sütött a nap. De bennem végre újra hideg lett. Épp a konyhapultot töröltem le, amikor megszólalt a csengő. Nem hosszú csengés, nem türelmetlen, csak 2 rövid, határozott ding-dong. Mint egy emlékeztető, mintha a kint lévő személy biztos lett volna benne, hogy még mindig joga van itt lenni. Törölközővel megtöröltem a kezem, és nem siettem. A kis oldalsó ablak az előső lépcsőkre nézett. Chloe vállán átvetett táskával, papucsban, lazán feltűzött hajjal, gyűrött pólóban. Az arca feszült volt, de nem omlott össze. Mégis, Chloe az a fajta ember, aki egy összeomlást gyógyító élménnyé tudott változtatni. Kinyitottam az ajtót, de nem hívtam be. Ő mégis bejött, mintha egy olyan helyre térne vissza, ami mindig is az övé volt. De ez már nem az ő otthona volt. Ez nem az a hálószoba volt, ahol régen engedély nélkül kölcsönvette a rúzsomat. Ez nem az a konyha volt, ahol teát készítettem neki, amikor nem kapott levegőt a szorongástól. Ez az én terem volt, az én fizetésemből, az én túlórámból, az én kimerültségemből fizetve. És most ennek a közepén álltam. Nem hátrálok meg, nem lépek félre. Tudod egyáltalán, mit csinálsz? Kérdezte azonnal. Nincs felvezetés. Hangja egy kicsit hangosabb volt a szokásosnál, de nem éles. Mint valaki, akit épp kidobtak egy vonatról, amire azt hitte, életre szóló jegye van. Nem válaszolsz az üzenetekre. Nem veszed fel a telefont. Anya és apa 14-szer hívott ma reggel. Azt hiszik, valami történt veled. Azt hitték, csak dühös vagy. De aztán a kifizetések nem érkeztek meg. A számlákat zárolták. A kártyákat elutasították. Pánikolnak. Álltam mozdulatlanul, hallgattam. Semmi reakció. Túl
Hozzá voltam szokva ehhez a ritmushoz. Valaki megérkezik, káosz a kezében, azon tűnődik, miért nem oldottam meg még. Tegnapi napon egy extra műszakot kellett dolgoznom. Anya és apa azt mondták, most segítenem kell. Úgy mondta, mint egy vádat, mintha az a tény, hogy pénzt kell keresnie, egyfajta árulás lenne. Tudod, évekig függtek tőled, és most csak mindent megszakítasz. Mi is? Ez? Leültem egy székre, karbatett kézzel. Mert ők választották. Chloe összevonta a szemöldökét, zavartan. Vagy talán csak nem akarta megérteni. Mit választottak? Téged választottak, mondtam lassan. 52 ember előtt. Anya felemelte a poharát, úgy nézett rád, mintha egy díj lennél, és felém fordult, és azt mondta, soha nem segítettem, senki sem szólt egy szót sem. Senki. Sem tiltakozott. Te sem. Megrázta a fejét. Meglepődtem. Nem gondoltam, hogy anya ezt mondaná. De te nem javítottad ki. Belevágtam. Mosolyogtál. Lehajtottad a fejed, csupa szégyenlősség. Elfogadtad a dicséretet, mintha a tiéd lenne. Hagytad, hogy ott üljek, mint egy idegen a saját családomban. És aztán nézted, ahogy elmegyek, és soha nem kérdezted meg, miért. A levegő köztünk lelassult. Chloe kissé elfordította az arcát. Nem tudtam megmondani, hogy szégyene, vagy a következő támadását készítette elő. Ez nem fekete-fehér, mondta halkabban. Tudod, milyen anya? Nem gondolja végig a dolgokat. Csak elragadja az érzelem, bólintottam. És te? Elragadtatod magad az előadásban, a szeretett lány szerepében, abban, aki a fényképes keretben van, akiről minden rokon bólint, amikor meghallja a nevét, nem kértem ezt, suttogta. De nem is utasítottad vissza, válaszoltam. Hagytad, hogy megtörténjen. És amikor eltűntem, nem jöttél keresni. Csak akkor jöttél vissza, amikor valami leállt. Amikor az a rendszer, amit én tartottam működésben, elkezdett hibázni. Amikor a falak megrepedtek, és rájöttél, hogy nem tudod befoltozni őket. Rám nézett akkor, szemei könnybe lábadtak. De nem lágyultam meg. Nem azért, mert bántani akartam, hanem mert hosszú idő óta először nem én voltam az, aki a nyelvébe harapott, csak hogy megőrizze a békét. Dühös vagy, hogy cserben hagytam anyát és apát. Mondtam, lassan és egyenletesen. De valójában csak úgy viselkedem, ahogy ők hiszik, hogy igaz, hogy soha nem segítettem. Szóval most megtanulhatják kezelni a dolgokat a láthatatlan kéz nélkül. És te, végre megteheted azt, amiért mindig is dicsértek, hogy olyan jó vagy benne, szeretni őket, Chloe nem válaszolt. Egy könycsepp gördült le az arcán, de nem törölte le. Csak állt ott, mintha végre rájönne, hogy egyes szerepek, miután elfogadod őket, valódi felelősséggel járnak. Egy perc múlva megfordult, és az ajtóhoz ment. Nem csapta be, nem mondott utolsó szót, csak elment, mintha egy olyan világba lépne, ahol először kell saját maga fizetnie a számláit. Én a szoba közepén maradtam, nem megkönnyebbülve, nem győztesen, de nem is megbánva, csak mozdulatlanul. Az a fajta mozdulatlanság, ami akkor jön, amikor már nem vagy a család állványa. És rájössz, hogy ha már nem tartod fenn az egészet, akkor vagy megtanulnak állni, vagy elesnek. Azt hittem, a konfrontáció után elcsendesednek a dolgok. Azt gondoltam, talán egy ideig csendben maradnak, kitalálják a dolgokat, elrejtik a szégyenüket a szomszédoknak mesélt történetekbe, olyan történetekbe, amelyekben soha nem voltam szereplő. De aztán egy szerda reggel, miközben a nyugtákat rendeztem a fiókba, felugrott egy értesítés a Harris Family Forever Facebook csoportból. Nem akartam rákattintani, de a kezem mozdult, mielőtt a logikám megállíthatta volna. Anyám egy tiszta, jól megvilágított fotót posztolt. Mindenki mosolygott a tóparti ház előtt, mintha épp befejezték volna a tökéletes nyaralást. Egy sorban álltak.
A szüleim, Chloe, néhány nagynéni és nagybácsi, egy maroknyi unokatestvér, és én. Én nem voltam ott. Egyetlen rés sem, ahová akár be is képzelhettek volna. Nem voltam a képen, ahogy azon az estén a köszönőbeszédben sem. A felirat anyám szokásos hangnemében volt, épp elég szentimentális, épp elég édes ahhoz, hogy felmelegítsen bárkit, aki nem tudta jobban. A család minden. Még akkor is, ha valaki elfelejti ezt. Nem lepődtem meg. De mégis volt egy csípés, nem fájdalom, nem árulás, csak hideg, mint egy tiszta vágás egy éles ollóval egy takarón, amiről azt hitted, még épp. Közvetlenül a poszt alatt a rokonok elkezdtek kommentelni. Apám oldaláról egy nagynéni írta, igazad van. A család az, ahol kezdődik és ahol véget ér, egy unokatestvér, akivel soha nem voltam közeli, egy szív emoit dobott. Valaki más kommentálta, minden családban van valaki, aki eltéved, de a szeretet mindig várni fogja, hogy visszatérjen. Minden egyes kommentet elolvastam, nem azért, mert a nevemet kerestem, hanem mert biztos akartam lenni benne, hogy senki sem fogja kimondani az igazságot. És igazam volt. A könnyebb utat választották, úgy tettek, mintha soha nem léteztem volna. Nem kommentáltam. Nem posztoltam cáfolatot. Nem reagáltam dühös arccal, vagy írtam valami homályos státuszt arról, hogy elfelejtettek. Ehelyett kinyitottam a laptopomat, nem azért, hogy vitatkozzak, hanem hogy azt tegyem, amiben mindig is a legjobb voltam, egyeztetni, összeállítani, listázni. Előkerestem az elmúlt 9 év összes e-mail nyugtáját, digitális bankszámla kivonatokat, banki átutalások képernyőfotóit, köszönő emaileket orvosi rendelőktől, közüzemi számlákat, villany, víz, gáz, Floetól érkező üzeneteket, amikor mínuszba ment a számlája. Tandíj visszaigazolásokat, utolsó pillanatban foglalt repülőjegyeket. Minden apró, szétszórt bizonyíték, amikor összefűzték, egy történetet mesélt el, amit soha nem vettek a fáradtságot, hogy elmondjanak. Összegyűjtöttem őket egyetlen bejegyzésbe. Nincs felirat, nincs kiemelés, nincs dráma, csak képek. Minden kép egy fizetés, minden fizetés az életem egy része, amit soha nem ismertek el. És végül hozzáadtam egyetlen sort. Összes kiadás 9 év alatt, $148.330. Nincs elvárás, nincs követelés, nincs megbánás, de több sincs. Nyilvánossá tettem a bejegyzést. Senkit nem jelöltem meg. Nem említettem az anyámat. Nem utaltam a találkozóra. Nem mondtam, hogy a felirat rólam szól, mert ők tudták. Mindannyian tudták. És nem kellett aláhúznom a nyilvánvalót. 10 óra 42 perckor tettem közzé. 10 óra 45 perckor becsuktam a laptopomat. Nincs frissítés, nincs várakozás. Ebédet készítettem, kitakarítottam a fürdőszobát, megöntöztem a növényeket, lecseréltem az ágyneműt. Apró, csendes dolgok, ellentétei annak, amit 9 évig tettem, hogy egy omladozó szerkezetet megóvjak az összeomlástól. Azon a délutánon újra megnéztem a telefonomat. A bejegyzést megosztották, nem én, hanem azok az emberek, akik egykor csendben ültek, miközben az anyám nyilvánosan eltörölt engem. Valaki üzent, fogalmam sem volt, hogy mindezt megtetted, egy unokatestvér írta, sajnálom, hogy aznap este nem mondtam semmit, valaki síró arc emoit küldött. Egy másik egy bibliai verset küldött a megbocsátásról. És az anyám. Egy szó sem, semmi válasz, még csak törölt bejegyzés sem. Az övé még mindig fent volt, mintha oké nélkül tűntem volna el. Aztán jött egy üzenet Sloetól, nincs írásjel, nincs emoji, csak 3 hideg, száraz szó. Beszélnünk kell. Hosszú ideig bámultam azt a sort a képernyőmön, nem azért, mert válaszolni akartam. Hanem azért, mert tudtam, hogy életében először Chloe nem azért nyúlt ki, mert szeretetet akart. Azért nyúlt ki, mert végre rájött, hogy amikor a középpontot tartó összeomlik, minden más is omladozni kezd. Azt hittem, nem jönnek vissza.
Azt gondoltam, azután a bejegyzés után, Chloe üzenete után, az összes nehéz csend után az emberek között, akik egykor családnak nevezték egymást, a történet ott ér véget. Nincs szükség lezárásra, nincs bocsánatkérés, csak mindenki csendben visszalép. De aztán visszajöttek. Nincs dráma, nincs figyelmeztetés. Már nem hordozták azoknak az embereknek a tartását vagy büszkeségét, akik azt hitték, igazuk van. Csak 3 alak állt a verandámon egy szürke délutánon, mintha épp egy fűtés nélküli télen mentek volna keresztül. A konyhaablakon keresztül láttam őket. Anyám középen állt, kisebbnek, mint ahogy emlékeztem. Haja rendetlen, arca olyan volt, mintha hetek óta nem aludt volna. Ugyanazt a régi kardigánt viselte, ami egykor érzelmi páncélja volt, most gyűrött és formátlan. Apám kicsit hátrébb állt, keze a zsebében, kopott tornacipőben, válla görnyetten, mintha visszatért volna a régi hátfájása. Chloe oldalt állt, kifakult táskája a testén átvetve, sötét karikák a szeme alatt, és egy arc, aminek már semmi sem maradt, amit tartania kellett volna. Nincs fény, nincs remény, nincs gyógyítólány energia. Úgy nézett ki, mint valaki, akit felkészületlenül dobtak a valóságba. Kinyitottam az ajtót, de nem léptem ki. Nem hívtam be őket, nem ráztam kezet, nem mosolyogtam, még udvariasan sem. Csak álltam ott, egyik kezemmel az ajtófélfán, megtartva a határt, mintha emlékeztetni akarnám őket, hogy itt tanultam meglélegezni, miután már nem voltam a család sürgősségi tüdeje. Anyám szólalt meg először, ahogy mindig tette, amikor ő volt a háztartás érzelmeinek kijelölt szóvivője. Sajnálom, mondta, a hangja szinte tónus nélkül volt. Nem kellett volna azokat mondanunk. Nem kellett volna csendben maradnunk. Nem kellett volna egyedül hagynunk téged. Apám nem mondott semmit, csak lenézett a cipője orrára. Chloe nem szakított félbe. Ő is csendben maradt, de nem védekezően, nem próbált magyarázkodni, már nem viselte azt a kifejezést, hogy nem tudtam, vagy nem akartam. Először jött hozzám a nővérem jelmez nélkül. Nem bólintottam, nem tettettem, hogy megbocsátok, nem rejtőztem el abban a fajta csendben, amit a családom megoldásnak tekintett. Csak néztem őket sokáig. Aztán mondtam, nem hangosan, nem gyengéden, csak tisztán, én már nem az a lány vagyok, aki tűr, nem az, aki mindent egyenesen tart csendben. Nem az a név, amit csak akkor említenek, ha számla esedékes. Anyám habozott. Talán arra várt, hogy meglágyuljak. Talán remélte, hogy felajánlok neki egy kiutat. De nem tettem. Már nem azért voltam itt, hogy bárki terhét könnyítsem. Chloe lehajtotta a fejét. A keze megszorította a táskája pántját, mintha stabilizálná magát. Elköltöztem, mondta hosszú szünet után. Saját lakásomban. Kicsi, de boldogulok. Nem kérdeztem. Jól vagy? Ez a kérdés egykor az én felelősségem volt egy életen át. Most visszaadtam a világnak. 1 hónappal később hallottam, hogy a szüleim meghirdették a házat. Nem azért, mert ők mondták, hanem mert egy rokon küldött nekem egy fotót a 4 eladótábláról, amik a gyepükbe voltak szúrva. Az a ház, aminek a jelzálogát csendben fizettem közel 1 évtizedig, amit túlórával, kihagyott étkezésekkel, töredezett alvással viseltem. Piac alatti áron adták el, mert gyorsan kellett költözniük. Leköltöztek egy külvárosi bérleménybe, egy lerobbant komplexumba, vékony falakkal, villódzó folyosói fényekkel, mint egy alacsony költségvetésű film jelenete. Nem látogattam meg, nem néztem vissza. Csak azért tudtam, mert ugyanaz az unokatestvér küldött nekem egy másik fotót. Anyám egy elhervadt növényt öntöz az új lakás előtt. Száraz föld, a víz lassan, vonakodva csöpög. Chloe még mindig a bérelt lakásában volt. Egy kis stúdió, még 500 négyzetláb sincs, a város déli részén. Egy kávézóban dolgozott, időnként posztolt történeteket arról, hogy újra gyertyákat árul, de már nincsenek gyógyító hashtagek vagy háláról szóló feliratok. Rövid történetek, kevesebb szó, fakószínek. Nem követtem ki, de nem is interakcióztam.
Csak láttam és békén hagytam. És én? Éltem tovább. Nincs szép befejezés. Nincs tévés újraegyesülés. Csak éltem anélkül, hogy magyarázkodnom kellett volna, anélkül, hogy igazolnom kellett volna a hiányomat. Nem kellett újra meglátogatnom a régi házat, vagy megkérdeznem magamtól, hogy túl messzire mentem-e. Mert tudtam, hogy a hosszú csend ára az, hogy valaki, mint én, kitörölhető egy történetből, még azután is, hogy majdnem egy életet adott neki. Már nem haragszom rájuk, de nem is vagyok velük. Nem szánalomból mesélem ezt a történetet. Azért mondom el, hogy valaki meghallja benne a saját hangját. A csendes szenvedésben és a szerepben, ami soha nem ér véget, és a csendekben, amiket elviselünk, mert azt hisszük, mi vagyunk a megértőek. Kiléptem, és ezúttal semmit sem hagytam magam mögött. Azt hittem, mindezt megtartom magamnak. Hogy a csend volt a legkevésbé fájdalmas módja annak, hogy véget vessünk egy kapcsolatnak, ami már régen megrepett. De ha túl sokáig hallgatsz, az emberek elfelejtik, hogy van hangod, hogy te is lánya, nővére vagy, része annak a családi portrénak, amit büszkén felakasztanak minden hálaadáskor. Valaha én is rajta voltam azon a képen, valahol benne. De egy nap rájöttem, hogy kitöröltek, és senki sem vette a fáradtságot, hogy felvegye a radírt. És tudod mit? Ami a legjobban fájt, az nem a mondat volt. Soha semmit nem csinált, mondták 52 ember előtt. Az volt a tény, hogy senki sem gondolta, hogy ez rossz. Senki sem rezdült meg. Senki sem fordult hozzám, és mondta, ez nem igaz. Mindig ott volt, semmit sem mondtak, mert számukra a hallgatásom egyetértést jelentett. Láthatatlanságot jelentett. Mindig mindent magamra vállaltam, abban a hitben, hogy ha én nem segítek, akkor ki fog. Meggyőztem magam, hogy a családok ilyenek. Néhányan áldozatot hoznak, és néhányat szeretnek. De végül megértettem, hogy ha csak akkor maradhatsz egy családban, ha még mindig fizetsz, még mindig cipeled a terhet, még mindig helyet adsz, hogy valaki más ragyoghasson, az nem szeretet. Az kizsákmányolás. És nincs olyan születési anyakönyvi kivonat, ami elég szent ahhoz, hogy a kizsákmányolást szeretetté változtassa. Néhányan abban a hitben nőnek fel, hogy a család örökkévaló. Hogy bármennyire is tévedsz, bármennyire is elfáradsz, valaki mindig kinyitja az ajtót, hogy hazatérj. De mások, mint én, megtanulják azokon az éjszakákon, amikor senki sem érdeklődik, azokon a számlákon keresztül, amiket kinyomtatunk és csendben kifizetünk, azokon a fotózásokon keresztül, amiket kifizetünk, de soha nem jelenünk meg rajtuk, hogy a család nem mindig az a hely, ahová hazatérsz. Néha az a hely, amit el kell hagynod, hogy megmentsd magad. Az igazi szeretet nem jár feltételekkel. Nem fizetés. Nem havi átutalás. Nem az, hogy te vagy a megértő vagy a megbízható. Az igazi szeretet az, hogy létezhetsz anélkül, hogy bizonyítanod kellene az értékedet. Az, hogy elismernek anélkül, hogy egyedül kellene tartanod a tetőt. És ha egy kötelék csak akkor létezik, ha fizetsz, hogy benne maradj, akkor talán soha nem is létezett igazán. Már nem kell, hogy bocsánatot kérjenek. Nem kell, hogy levegyék a posztot, újraírják a beszédet, vagy átkeretezzék a múltat. Nincs szükségem semmire tőlük, mert életemben először van valami, amit luxusnak hittem. Az a csend, ami abból fakad, hogy már nem tartozom senkinek semmivel abban a családban, amit egykor annyira próbáltam összetartani. Nem azért mesélem el ezt a történetet, hogy sajnáljanak. Azért mesélem el, hogy ha valahol egy olyan szerepet játszol, amit soha nem választottál, árnyéként élsz valaki más reflektorfénye alatt, minden hónapban odaadsz magadból részeket, hogy egy család ne omoljon össze, miközben senki sem tudja a nevedet, tudd, hogy nem vagy őrült. Nem vagy túlságosan érzékeny. Nem vagy hálátlan. Csak valaki vagy, aki eleget szenvedett. Oszd meg ezt a történetet, ha valaha te voltál az, aki csendben vitte a hátán az egész családot. Nem kell magyarázkodnod. Csak meséld el, hogy valaki más is meglássa magát benne. És ha soha nem tetted, állj meg egy pillanatra, és kérdezd meg magadtól, van-e valaki az életedben, aki éppen most teszi ezt érted.
Nem panaszkodik, nem követelőzik, nem hívja fel magára a figyelmet, csak csendben megakadályozza, hogy minden szétessen. Ha ilyen történeteket szeretnél követni, igaziakat, nem azokat, amik beleférnek az üdvözlőlapokba, iratkozz fel a Family Ashes csatornára. Mert itt nem mesélünk tündérmeséket. Azt meséljük el, ami valójában történt. Azok a dolgok, amiket néha csak egy ember mer a családból kimondani hangosan.